3 perc, még Várja, kettő, meg még két. 3 perc, várja! Még... Ne. Nem számít. Nem számít? Nyomjuk! Akkor előtt meg vagy útva. Várja. Papa. Hátrább. Várja! Állj elém, mert nem látok semmit. Boldogulj évet! Ez lesz a jogás. Oh, hát igen! Az igen. Ez az! Az igen, azt látod, Geci! Az a kettő. Egyszer, hallod? Nyomhatjuk! Boldogulj évet! Ennyi volt. Az igen a... Az az a... Mi a fasz, hova ment az? A szóval ment. Boldog új éves kacok! Hagyjuk itt. Hagyjuk itt az út közepén, nem átnyjuk! Várjál, de nem biztos. Meleg mi? Nem. Dobd el a gecibe valóban. Hova dobott te hülye? Oldol, te hülye! Boldog új évet! Még! Arra is lőnek! Nézzük! Az messze van. Megválták a miénket. Az a miénké amúgy. Arra izé van a miénké. Ja, a papáj. Ja, arra van a kodász, arra van a vadászház. Fölvetted? Azon nem látom. Fölvetted Baszki, amúgy? mert ott van az erdő közepén. Jó volt, mi?